A futball történetében rengeteg legendáról hallottunk. Pelé, Maradona, Messi, Cristiano Ronaldo, de van egy név, amelyet sokan alig ismernek, pedig ő az egyik legtermékenyebb gólszerző, aki valaha pályára lépett. Ez Joseph Bichon volt, az ember, aki több mint 800 hivatalos gólt szerzett, és akinek a gólátlaga mai szinte felfoghatatlan. Bichon 1913-ban született Bécsben, egy szegény cseh bevándorló családban. Gyerekkorában nem volt pénzük rendes focicipőre, így sokszor mezitlábon játszott az utcán, télen, nyáron. Ez a nehéz környezet azonban megmutatta neki, hogyan kezelje a labdát pontosan, gyorsan és hogyan használja ki a sebességét. A fiatal Joseph már tinédzserként kitűnt a helyi csapatokban, és 1931-ben 18 évesen az osztrák Rapid Wien szerződtette. A Rapidban Bichon villámgyorsan befutott, nem csak gyors volt, hanem lövő ereje is hihetetlen volt. 100 métert állítólag 10,8 másodperc alatt futott, ami akkoriban sprinter szintnek számított. 1934-ben meghívták az osztrák válogatottba, és részt vett a világbajnokságon, ahol az osztrák csodacsapat a 30-as évek végén Bichon a Slavia Praha játékosa lett, és ott kezdte el igazán ontani a gólokat. 11 idény alatt több mint 500 gólt szerzett a klub színeiben. A második világháború alatt is folytatta a játékot, bár a körülmények rendkívül nehezek voltak. Bichon képes volt mérkőzésről mérkőzésre 3-4 gólt rúgni, akkor is, amikor a pályák rossz állapotban voltak, vagy amikor az ellenfelek szó szerint durva belépőkkel próbálták megállítani. A FIFA hivatalos statisztikái szerint Joseph Bichon 805 gólt szerzett 530 tétmérkőzésen. Ez azt jelenti, hogy átlagosan 1,52 gólt lőtt minden meccsen. Ez a mai fociban elképzelhetetlen, ha hozzávesszük a barátságos és nem hivatalos meccseket is. Egyes történészek szerint a góljai száma meghaladta az 1400-at is. Bár Bichon pályafutása szinte mesébe illő, mégsem vált olyan globális ikonná, mint Pelé vagy Maradona. Ennek több oka is volt, a második világháború elszigetelte a közép-európai labdarúgást. A nemzetközi sajtó kevésbé foglalkozott vele, és a hidegháborús évek alatt vasfüggöny mögött maradt. Nem volt televíziós közvetítés, és nem játszott a nyugat-európai top ligákban is. A teljesítménye így vált főleg helyi legendává. Bichon játékát a kifinomult labdakezelés, sebesség és a tökéletes befejezés jellemezte. Képes volt jobb és bal lábbal, valamint fejjel is gólt szerezni. Nem ijedt meg attól, ha 3 védő szorította be. Sőt, sokszor úgy cselezte ki őket, mintha állnának. A rugó technikája legendás volt. A lövései nem csak erősek, hanem rendkívül pontosak is volt. Bichon az 50-es évek közepéig játszott, majd edzőként dolgozott kisebb cseh csapatoknál. Élete végig szerény maradt, és sosem kérgetett. A rekordjai 90-es években a FIFA kezdte el újra felfedezni, és elismerték, mint a történelem egyik legnagyobb gólszerzői. Ma már Joseph Bichon neve ott szerepel a futball halhatatlanjai között. Sokan úgy tartják, hogy ha a mai média világban játszott volna, akkor Cristiano Ronaldo és Messi mellett a világ legismertebb futballistái közgetnék. A gólrekordjai máig inspirálják a támadókat szerte világon. Joseph Bichon története emlékeztet minket arra, hogy a futball nem csak sztárokról, hanem azokról a csendes legendákról is szól, akik a saját korukban uralták a pályát. Ő az élő bizonyíték arra, hogy a tehetség, a munka és a kitartás képes örökre beírni egy nevet a futball történelem könyvébe.